Sziasztok, itt olyan ezt után! Most egy új fajta játékot fogok játszani a Tó szériában. Ez itt a Tó 2.5 Immaterial Missing Power. De ez már nem Dalmaku lesz, vagy illetve az, csak más fajta módon. Ez verekedős. Ezt kezdjük egy practice móddal, hogy kéne azt játszani. Tehát itt választanunk egy csajt, választhatom Raymut, Marisan, Sakuyát, Alice-t, Patchulit, Yomut, Remiliát, Yuyukót, Yukarit és a főellenséget, Suikát. Tehát a főellenség is lehet játszható karakter. És Hong Mailing, de az story módban nem számít. Ez egy Raymu Hakurai végjátszás jön. Tehát, mire jó a practice mode? Látod, nem támad, mert ez egy boxzsák. Itt ki lehetne próbálni mindenféle ütést, hogy milyen módon tud támadni. Tehát ez gyakorlat. Ilyen fajta támadásokat ismer. Lássuk, mit tették, hogy az összes gomb megnyom. Tehát négy gomb, négy billentyű nyomhatok meg a használatához. Jelentsem, hogy ilyen módonat vonnám használni. Bizony, ha ilyen esetben fár, nem tudok távolharci fegyvet akarni. Ilyenkor bár karatetúrást kell bevetni, mint ez. Üzés és rúgás. Most pedig térjünk rá a spécit. Már én csak. Igen, most térjünk rá a spéci fogásra. Hogy kell támadni ezzel? Most nézzem, milyen gyengét sebez. Próbáld még egyszer? Ja, igen, ezt a támadást is... ilyen támadást is ismert. Tehát akkor is veheti a szétnyomót. Tehát, hogyha kifárad a távolhatni végben, akkor... bár kalasztó tudást kell revetni. De okosan. De könnyűben nem kell többélni. Hát inkább hagyjuk. Jól van. Bemelegítünk, ez jó lesz. És most kezdjünk be a story módba. Tehát választhatom Raymut, Marisát, Sakuyát, Alice-tom vármestert, Patchulitom már a varázslót, Yomut a kartforgatót, Remiliát a vámpírcsajt, Yukót a szellemcsajt, Yukarit a határ illúzióját, és Suikát, tehát ő a legerősebb. 6 spéci fogással támad. Várjál! Beállítás. Igen, normálra váltva.
Választhatok három spéci fogás között, a Fantasy Orb a legmegbízható. És végül a Fantasy Steel. Itt 7 csajjal kell bánnom. Első pálya. A varázserdő. Ez az erdő kezd egyre rosszabb lenni minden évben. Biztos benne, hogy itt van valahol. Megyek Marissa. Jegyezzetek meg egy fontos dolgot. A leggyakoribb párbaj itt a Rainbow Marissa párbaj, ugyanis ők olyanok, mint Chip és Dale. Az egyik komoly, a másik pedig szórakozott. Na igen, ez Marissa háza. Igen, se mozdult. Furcsa, hogy itt látja az erdőben. Van történt? Valamit éppen keres. Arra kíváncsi, hogy még keresni gombákok. Hát szerintse volna. Most az ünnepségről beszél. Ja igen, már mondani akartam. Tehát mivel kezdődött az intro? Tehát itt arról szól, hogy valakit füstöt hoz létre. És mindenki, aki az ünnepségen van, az elég gyanús, mert valami rosszra készül. És Rémú ezt próbálja kideríteni. Rejtegetsz valamit? Hogyha azt mondtam, hogy rejtegettem valamit, az olyan, mintha nem rejtegetném. Tehát nem rejtegetek semmit. Vagy történt valami? Egy bajkeverőt keres. Mint egy bújócska. Valami szerencsétlen is ért az ünnepségen. Igen, de mondtam, hogy nem rejtegetek semmit. Tehát minden verekedős név van Rémú Marissa párbaj. Attól függően Rémút választanám, hogy Marissa, de annak kell győzni, akit irányítok. És hogyan fog támadni? Hát kezdődik ki némi verekedése, aztán amikor már ez egyik elesik, már specifugásra vál. Ami arra vál, hogy elfoglaljam. Tehát de itt okosan kell támadnom. És sokat cselezni is. Már ezt a többnyire seprűvel támad. Hoppá! Jaj! Rosszugodtam! A spéci bugást eredeti! Elfoglaltam. A következő már könnyebb. Baszki! Egy nagyobbat sebez. Mert ez valamit egész volna. Baszki! Jó, itt az idő befejezni. Igen, ez egy gyengi támadás. Káó! És amikor káót adtam, az ember elsírja magát. De én mindig ugyanaz vagy. Mit próbálsz mondani? Tényleg nem rejtik ez semmit. Már az elején megmondtam.
Nincs ide most teára. Sietnék kell. Tehát ez szorozva 1,0. Tehát itt nem fog levonódni, vagy hozzáadódni még valami. Csak akkor, hogyha nézre vagy őrültre van állítva. Könnyűben már levonódott volna a pontszám. Második pálya, szintén a varázs erdőben. Már sötét van. Sok időt ed, míg szarasztam Marissával. Sok idő, míg visszatér. Jó helyre megy? Erre megjelenik Alice Margatroyd, a bármester. Hogyan fog támadni? A bábjaival többnyire, azt védelemre is használja, tökéletesen kigyőzi a bábjait a harcban. Furcsad itt látni téged. Kerüli a kérdéseket. Rossz felé mész. Talán te vagy az, az a valaki. Tehát most Alice gyanúsítja. Miről beszélsz? Hogy lehetsz bűnöző? Nem úgy érted, hogy gyanúsítod? És még mindig nem tudom, miről beszélsz. Nem érzed? Nem veszed észre, hogy mi folyik itt? És minden gyanúsított bűnöző? Azt mondod, hogy ártatlan vagy? Még mindig nem tudom, miről beszélsz. Ez az ünnepségről szól? Ő is gyanúsítottnak talál, vagy gyanúsnak. Nagyon gyanús. Hát igazán a legkevésbé kedveltebb, és most felkérdéssel kell dönteni, hogy vajon van köze egyáltalán ez az incidenshez. Jó, kevelje! Basz! Csak fel kell ugrani! Én többet nem kell csinálni, de azon ugrani kell! Ez jobban célos, mint a tüskén. Fuck. Második spéci fogás. A bávegy most láncfűrészként használja. Csáva! Hájítani is tudok! Bazd meg! Káó! Ahogy gondoltam! Neked ez semmi közölt, micsoda időpocsékolás. Csak úgy idejön. Csak úgy gyanúsítottnak tart. És csak úgy támad. Bűnöző nem gyanúsított. Akárhogy is nevezed. Elég sötét van, hogy visszatérhessen.
Csak egy ilyetet tudok szerezni a háromból. Most tért vissza a szentélybe. Kevés bizonyíték, ahogy látom. Tehát a füst miatt megy mindenfelé, hogy kidejtse ki a gyomsított. De még mindig nem talál semmi nyomot. Még sose találkozott egy ilyen ellenséggel. De nem tudja, hogy ki áll el mögött. De így senki nem vett észre azt a füstöt. Biztos az ünnepség áll el mögött. És senki nem panaszkodik emiatt az ünnepség miatt. Erre megjelenik az Jom Kompaku a kartforgató. Te vagy a bűnöző, ugye? Azt veszi észre, hogy én nem érez semmit. Miről beszélsz? Ez az ünnepség bűzlik. Senki nem veszi észre a vastag energiát. Valakit elvez majd az ünnepséget. Tehát te kezdett nyomozni. Ahogy Rém is. Neki is van némi gyanúsítottja a fejében. Tényleg? Neked is. De Jomu Rém úgy gyanúsítja, hogy itt meg fog támadni. Szóval de egymást gyanúsítják, úgyhogy csak így dejthetjük ki, hogy csak megadom neki a káó. De én már három svéti fogással fog támadni. Ne hagyd abba! Ez kemény meccs lesz, mert az ábú pedig nagyon aljas. Aj, mi ez? Elég gyors! Picsába! Aj, nem igaz, nem tudok elfütni! Haj, nagyon gyorsan fut ide! Zajos volt! Ja, uralkozom a láncfűszemen, tehetetlen vagy. Tehát a botya képes láncfűszi... láncfűszként használ. Ez aljas! Beszorított sikot! Akkor vetetted ezt a támadást. Come on!
Hát nem jött be! Már csak egy támadás. Oh, come on! Fuck! Aj, vigyázz már! Még egyszer! Ez a... KÁO! Bök ki! Te állsz emögött az egész mögött. Aki okozta azt a füstöt, és mindenkit őrültéte. Nem. Most már két bűnöző van a fejében. Nem te vagy az? Ha az volnék, akkor a te helyedben lenne a ünnepség, nem az enyém. Négyik pálya, végtelen idő. Megérkezett a Scarlet Devil kastélyban. Hé, hey, nincs betolakodás. Nyomozás miatt vagyok itt. Ti okoztátok azt a füstöt, vagy ilyesmit. Van valami okod az úrnővel? Szóljad megbüntetni. A jelenlétében nem üttes meg senki. Van látása. Hol van? Nem mondtam az előbb. Azt hiszed, hogy hagylak beengedni? Most felmenek a toronyba. Hát van némi beled ide jönni. Túlesedénk ezen? Tudom, hogy nem vagy bűnöző. Ez elég durva. Végtelen időnk van. Egy nap van a holnapi ünnepségig. Egy nap marad hátra, mert holnap van. De ez végtelen idő számomra. Te csak egy törött óra vagy. Egy igazi bűnöző van errefelé, amíg mi. Megállj! Ahogy előbb is mondtam, azt hiszed, hogy engedd le csak úgy? Régen? Végtelen időben? Azt hiszem, hogy történt ilyen korábban. Vagyis hogy végzed ezt? Így végződött. Na igen, nem tudom ki emlékszik Sakujára, de igen, hogy kézdobáló. Tehát késsel fog szurkálni. Még időt is tud stoppolni. Na. Csak tartsd a lépés távolságot! Picsába! Karatetiaszt kell bevetnem! Na, vagy én karatetiaszt kell bevetni, hogy sajnáltan nincs erő. Aj, miért védekezik ennyi? Első spéci vagy.
Szóval a gyilkos zsír. Babám. Itt hajtani kell. Baszta meg. Majj, nem áll! What? Hogy tudod én? Ilyet csinálj, mikor gyorsan támad velük. Picsába! Hát együtt is sem rossz. Áj, alig jobb elhállítani. Na majd mit védekezik? Na, idő kell nyernem. Nem jön a közelembe. What? What? No. Ha nem, hagyom, hogy üssön. Nem baj! Legalább egy kis időt nyertem. Hát csak egy spéci fugása van. What? Ah, nagyon távol a késeiben. Még egy hátás. Már emlékszem, így végzedett korábban is. Már megint vesztettem. Hívnád a mesteredet? Egyébként szolgáló vagy, és ők szolgálók a kiszolgálni a vendégeket. Úgy tűnik, hogy nem tettek ezen semmit. De az ürlőnnek ez semmi köze. Nem tértek vissza, egyszer idáig eljutottam. Ha nem tész vissza, bajba kerülsz, előbb vagy utóbb. Valaki biztos, hogy bajba fog kerülni. Most van összesen 3.564.685 pontom. Már csak 3 rivális kell kiütnöm. Gyere, tudom, hogy itt vagy. Persze, hogy itt van. Tehát a következő rivális a 6. széria főbossza, Remilia Scarlett a Vampírcsaj. Ilyen zajos vagy itt. Mit akarsz? Egyszerű, legyőzni.
miután legyőztem az kutyádat. Milyen véletlen szándék. Tényleg, nem tudom, hogy miért kéne harcolnunk. Én tudom. Nem tudom, de miért csinálsz-e ilyeneket. Ilyeneket? Amikor megérkezel a kastélyba. Te vagy előtt, te a szemlőkött. Mit tervezel volna? Honnan tud? Én tervezek valamit, de honnan tudod? Ahogy gondoltam, az a veszélyes füst mindenütt elterjedt. Füst? Én érzem, de itt nincs olyan sok. Veszélyes dolgok veszélyesek. Egyébként holnap ünnepség az a szentélyedben lesz. Mi nem tész vissza és felkészülsz valamire? Figyelte rá? Ha nem deríted ki a füst forrását, amit tehetsz az, hogy felkészülsz az ünnepségre, vagy ilyesmiért. Elég a beszédből. Nem tudom, mi folyik itt, de biztos vagy benne, ha legyőzlek, akkor minden rendben lesz. De viszont előre megmondok valamit. Ha a vámpír csak kiüt engem, akkor az már bad ending. Hát ha! Ez az! Hogy sem vett engem. Hoppá! Ugran kell volna. Naj, mi is lesz pedig? Nem adtál. Naj, nem arra! Na, mit ugrottam azt ki? Na, is van! Na, pont szerintje kicsi lehet. Ahaj, nem á! Come on! Nem baj! Legalább egyet túléltem. Jaj, de barhúcs ott van! De hogyan? Ne ekkorátok majd! Mi húgy ugra? Hogy ugra, baszki? Ne húgy ugor! Mondom, hogy ne úgy ugor! Baszki, ne úgy ugolj! Mondom, hogy ne úgy ugolj! Te még a fél úgy ugrik! Ez az! Gyorsan csökkents, nem jött még ki! Brutalizálódna!
Hát ez nem igaz, csúszik is. Nagyon durvul! Elhígy! Mit? Hogy tudják csinálni, hogy folyton van? Ah, hogy? Időm sem volt átgondolni a taktikát. Ne! Nem volt idem gondolkodni! Picsába, hogy nem tudsz gondolkodni! Pontosan így! Így kellett volna csinálnom, és pont ezt nem tudom megoldani. Haj, de nem értem, hogy tudsz kihajtani. Na, hogy nem áll! Könyörgöm! Káó! Most ez nagyon közel van. Mi? Most pedig... Nem akarom, hogy valami tervezz. Szóval felejtsd el! Miről beszélsz? Nem az én füstömet. Nem tudtad? Nem? Nem tudod a füstnek az erejét, vagy hogy mit jelent? Ide jöttem, mert nem tudtam. Akkor miért te viselkedsz büszkén? Nézd, hogy ez a vámpicsa így fel tud baszni. Mert ilyen erős. Már csak két rivális van hátra, de csak egyszer üthetnek ki a három életből. Azt akarom, hogy nyerjek. Hatodik pálya. Vissza. Nem tényleg. Tehát már ünnepi nap elkezdődött, de még mindig nem tudok semmit a füst vonaláról vagy szándékáról. Talán akkor kéne megoldanom ezt a problémát, amikor valami történik. Nehogy sokat ígyunk. Erre megjelenik Yukari Yakumo. Mit történik a mai ünnepségen? Miért nem kezded az ünnepséget most? Ne aggódj, nem fog történni semmi máma. Gondolod? Azt hiszem, történik fog valami. Nem érdekes. Hoztam magammal likört, hogy mindenki élvezhesse. 90% alkohol. Várjunk csak!
Meghívtalak a ünnepségre? Persze, hogy meghívtam. Vagyis, hogy nem. Mindenki rossz hozzá. Miért hordnak ki engem ebből? Mert nem tudjuk, hol él. Mert egy balkeverő vagy. De közel meghívhatom magamat? Mi a szándékod? Te vagy, te állsz mögött a füst mögött? Nincs egy időmbe. Nincs igen, nem írtak meg. Ez gyanús. Mindig gyanús. Megérkezik meghívás nélkül. Ne kezd meg, hogyha nem hívtok. Meghívtál engem valaha is? Nem. Hát nem érdekel. Amikor az este megérkezik. Hát bizonyára élvezi az estét is a nappal. Amikor leesik az este, az ég már reggel lett. Vagy hogy tudnám élvezni az ünnepséget ilyen estét? Az éjszaka genszukiói? Nem értesz semmit. Tehát most a következő helyzet. Most muszáj kiütnöm. Hogyha kiütöttem már, a jó befejezést megszerzem. De ha viszont kiüt, akkor az már berendül. Akkor nem derül ki, ki a főes. What? Ő mindig teleportálja magát, ha ezt a padlóra kerít. Aj, kifasztam! What? Gyerünk már! Ez az! Ma! Ki ne! Hari! Hogyan hűt? What? Ali Chapzer! Jaj! Oh, nem igaz! Nem hagytok le ugye! Nos! Ne dúlj már! Na végre! Aj, nem áll! Túl agresszív, ne! Hagyd abba! Ne! Hagyd abba, durvány! Ne vagy abba! Megörülök olyan! Thank you.
vagy, nem tudom. Baszki, ne csinálj ilyet! Támad már! Nem baj! Fájt megoldottam ebből. Kicsőben gondolkodni. Majd nem áll! Passza meg! Passza meg! Na! Itt már nagyon fontos, a következőre már nagyon fontos a végig nyomni. Nem most! Gyere közelembe! Ah, de... Ne! Aj, ne ma! Miért nem tudtam nagyot ugrani? Aj! Picsába! Csak már ki! Na végre! Most már figyelj fog! Te maga vagy, ne törődj ezzel! Ez nem olyan agresszív. Most fejezd be! Káó! Tehát ki áll mögött az egész mögött? Nem én tervek róla. Ez az ő játéka miatt van. Ahogy a ünnepség elkezdődik, Jomo elkezd kiállni, és kezd táncolni.
És ő kicsoda? Nincs más váltásom. Adjam, hogy találkozz vele. Tehát Yukai tudja, hogy ki a tettes. De olyan valaki az, akire... akit mi nem is ismerünk. Már csak egy pár baj maradt hátra. Akár vesztek, akár nyerek, ma jó bevezés már megvan. Suika Ibuki. Az Oni. Mi a helyzet, Yukari? És ki ő? És ki vagy te? Én csak szórakozni akartam. Miért látsz engem? Tehetsz erről az egész incidensről. Miért csinálod ezeket? Tudod, hogy mi történik? Hát rengeteg ünnepség van de ezeken a napokon. De ilyen füstjelent meg. Várjunk csak, te tudsz valamit. De engem vádolt az ünnepség száma miatt. Ez az, amit Yukari mondott. Ez igaz? De látod ezt az, amit mondtam? Nem úgy érted, amit Yukari mondott? Nem gondolod, hogy az ünnepség nagyszerűek? Jedve ezt az atmoszférát. Van olyan valak... Vannak az önségen olyanok, mint te? Miről beszélsz? Én végig itt voltam. Rosszak a telek. Mint a normális körben az évben, ugye? Szóval a virágnézése folyton késik. És végre a tavasz eljött, és ahogy a cseresznyefák virágoznak, esnek is. Hát nem kéne az évnek rosszabbnak lennie, mint ennyi. És az ünnepség alatt hol voltál? Én nem láttam senkit, senki alatt, mint te. Tehát az önségem volt végig. És ahogy a füstöt létrehoz, senki nem veszi észre őt. Elég szenzitív. És igazán éveszte. Jókályok, boszorkányok, vámpírok, szellemek. Olyan, mint a démoni állat. Érted? Szóval az a mesmerikus füst a bűnöző. Ez mindent megmagyaráz. A hatodik érzéke nem csat. Tehát le kell győznie. Hogy nem tudnak legyőzni. Őt is jókánynak tartja az kéveszi Oni. De vihátod az Onikat nem szabad alábecsülni. Ők a legkeményebb csajok. Ők a legverekedősebbek. Egy kemény vasfaluk van. Nehéz megsebezni őket. Az ödobokra a jó okályokat legyőzni. Most meg nevet. Most elmagyarázhatja, hogy neki van pandemónium svéd fogása, és úgyhogy Elszultán kontra Suika Ibuki. 6 spéci fogásra fog támadni. Csak néhány könnyű közül.
Tartson kevel a távolságot. Mert nagyon nagy a tűz. Micsába! A kartis ugyan megtetedek ott. What? Gyorsan! Tűz Pablóra! Basszus! Mikor? Hogy jöjjek rá, hogy mikor dobja? Haj, de... Nyomtam a víg! Na, pont ha így kell szerezni. Üss ki! A következő spécvása könnyű lesz. Hárítás! Kicsába! Aj! Itt nem működött! Aj, nem nagyon tudom megnyomni az X-et. Nem így jól állok. Aj! Most a tüziát is támadám. Majd te már, bombos! A feketők biztos szív. Jaj, ne! Nehagy magad! Elfoglaltam!
Ne baj, sima, hogy lesz az egész. Már csak egy spéci bugás, de az nehéz lesz. Második fázis. Most már fél támnál vagyok. Ay, mi indica esta hora. Tehát így kell küzdeni a csajok ellen. Jöhet a Rainbow Ending. A tavaszi levegő távozott. Ez zavartalan tartott az ünnepség, amióta a virágnézés... Á, mindegy, ezt nem kell mondani. Elég meleg van. Elég erős ez a napfény. Én nagyon kíváncsi, hogy tehet-e vele valaki. A jókályok és az elemek gyengék a nap ellen. Tehát ők nem lehetnek. Na megjelentette a szolgozott szújka. Szóval nem ő tette. Thank you.
Hát van beszélnek a hullákról, de ezt nagyon bonyolult értelmezni. Itt vagy, ugye? Azt szeretné, hogyha összegyűjteni a szemetet az ünnepség után. Úgyis inni fog. Ki mondta, hogy inni fogunk? Valaki jön? Számítok rá. Hát ez elég bonyolult van elmagyarázva. Tehát ez a Rainbow Good Ending-je. Jó, ez volt az Immaterial Missing Power Rainbow-val. Még a többi karakter is ki fogom próbálni, tehát még 8 endinget fogok... Tehát még lesz ebből bizonyára így 9 videó. De arra is gondoltam... ...hogy kontramódot is csinálnék őrültben. Hát ez furán van megcsinálva, hogy beleírjam a nevem. Come on! Jó van, ha tetszett, iratkozzatok fel a csatornára, lájkoljátok a Facebookon, kövessétek Twitteren és figyeljétek a weboldalon. Tehát itt van összesen arcade mód is, tehát, de azt hangmailinget akarnám megcsinálni normálban. Előfordulhat, hogy nézést ki akarnám játszani, de nem tudom melyik esélye van a siker. Pár bajos ki lehet engem hívni. De itt van olyan Dual CPU. De azt őrülben próbálom csak ki. Tehát ez volt az Immaterial Missing Power. Tehát még számoljatok néhány új videóval. Úgyhogy búcsúzom is. Sziasztok!